Szeretettel köszöntöm a televízió nézőit az Összhang kulturális magazin műsorunkban. A mai nappal lezárul az egyházi esztendő. Holnap december 2-án kezdődik az advent, a karácsonyi ünnepre való készület ideje. Ennek kettős jellege van, Isten fiának az emberekhez való első eljövetelére emlékezünk, valamint ez a visszaemlékezés ráirányítja figyelmünket Krisztus történelem végi második eljövetelének várására. Ennek értelmében ez az idő bensőséges és örvendező várakozás ideje. Hétről hétre könyv ajánlatokkal kívánok hozzájárulni ehhez a készülethez. Elsőként dr. Kránic Mihály, az Úr közel van című adventi útikönyvére irányítom nézőink figyelmét. Mihály atya a Pázmány Péter Katolikus Egyetem hittudományi kar dékánja, professzora. Könyvecskéjében évről évre megosztja velünk Ferenc pápa és saját gondolatait, segítve ezzel is készületünket. Újra advent van, és a lelki megújulásnak új lehetősége. A várakozás és a felkészülés napjai fokozatosan vezetnek be minket a közelgő messiás titkainak megértésébe. Ehhez segítsen hozzá minket az adventi lelki útikönyv, hogy gondolataink mindig megmaradjanak abban a lelkületben, mely majd biztosan elvezet minket a Szenteste öröméhez. A naponkénti imádság és elmélkedés összekapcsol minket a nagy egyház várakozásával, és egyúttal saját belső növekedésünket is lehetővé teszi, amely által biztosan felismerjük életünkben és a világban is a messiás jeleit, és megvalljuk, hogy az Úr közel van. Áldott adventi utat kíván Mihály atya! Veres András püspök, a Magyar Katolikus Püspöki Konferencia elnöke, a Magyar Kurír főszerkesztői megbízatásának érintetlen hagyása mellett 2016. március 12-i hatállyal kinevezte Kuzmányi Istvánt az MKPK alapító által fenntartott Újember szerkesztőség és a kiadó hivatal igazgató főszerkesztőjévé felelős kiadói munkakörbe Kuzmányi Istvánt. Őt kérdeztem a kiadó által a közelmúltban megjelent Raniero Cantalamessa kapucinos szerzetes a pápai ház szónokának kötetéről. Ilyenkor karácsonyhoz közeledve mindig mindannyian szeretnénk örömöt okozni. Ilyenkor vagyunk talán a legönzetlenebbek, mert hogy arra próbálunk gondolni, hogy mi a másik ember számára fontos. Így vagyunk a könyvekkel is. Tehát amikor bemegyünk egy könyvesboltba, ilyenkor karácsonykor, akkor elsősorban arra próbálunk gondolni, hogy mivel tudjuk megajándékozni a másik embert, minek örülne, mivel gazdagodhatna. Nagyon sokszor viszont abba ütközünk bele ilyenkor, akár hogyha egy vallásos tematikájú könyvesbolt polcai elé lépünk, hogy nagyon sok karácsonyi könyvvel találkozhatunk. Ezért most szeretnénk adni egy tippet, ami talán az idei évben kiemelkedhet, hiszen nem is olyan rég, pár napja jött ki a nyomdából, még advent kezdete előtt, Raniero Cantalamessa atyának, aki egy kapucinus szerzetes, a Karácsony misztériuma és az Öröm ünnepe alcímű könyve. Ez a Magyar Kurír kiadó gondozásában jelent meg, az Újember könyvek sorozatában. Azt gondolom, hogy Cantalamessa atyát nagyon nem kell bemutatni senkinek sem, hiszen ő 1980 óta a pápai háznak a szónoka. Tehát legyen szó adventi elmélkedésekről, legyen szó nagybőjti elmélkedésekről, vagy talán a leghíresebb és a legpublikusabb beszéde Cantalamessa atyának mindig nagy pénteken hangzik el a Szent Péter Bazilikában a szószékről, illetve az ambótól. Mindannyian olvashatjuk, mindannyian ismerhetjük őt, egy igen mosolygós kapucinus szerzetesről beszélünk, aki, mint említettem, Szent II. János Pál, 16. Benedek és jelenleg Ferenc pápa kormányzása alatt is szolgálja az egyházat és szolgálja a pápai házat. Karácsony misztériumáról próbál nekünk beszélni. Arra próbálja rá világítani a figyelmünket, hogy nem elég az, hogy
külsőségekben készülünk karácsonyra. Nem elég az, hogy általában egyébként ajándékozunk, nem elég az, hogy sürgünk, forgunk otthon, hanem mi is a lényege karácsony ünnepének, maga az öröm, hogy Isten megtestesült, úgy, ahogy hatodik Pál fogalmazta meg az egyik beszédében, hogy nem ketté szakadt az ég, nem mennydörgés közepette jött közénk az Isten fia, tehát nem mint egy görög Isten vagy félisten érkezett hozzánk, hanem a leggyöngédebb módon, úgy, ahogy a mi értelmünk fel nem tudná ezt fogni, hiszen ez egy misztérium, hogy az Isten, az Atya elküldte az ő fiát, aki emberként lett, emberré lett, valóságos Isten és valóságos ember, aki Betlehemben születik meg, egy jászolban gügyög, enni kér, sír, betakarják, tehát teljesen azonosul a mi emberségünkkel is, a bűnt kivéve. Ennek a titkáról próbál Cantalamessa atya minket egy kicsit a sütésfőzés, az ajándékvásárlás mellől elhívni, és ha ezt a könyvet kézbe vesszük, akkor fejezetről fejezetre haladva, akár minden adventi vasárnap, ha csak egyet elolvassunk, akkor megnyílhat számunkra az a misztérium, az a titok, ami maga a megtestesülés. Karácsony Isten jóságának ünnepe. Az angyali üzenet megértéséhez szükséges kulcstó, tehát az utolsó, amely lezárja a himnuszt, összefoglalva Isten jó akaratának egész kifürkészhetetlen misztériumát. A karácsony nem egy felhívás az emberi jó akarat gyakorlására, hanem Isten sugárzó jó akaratának meghirdetése az emberek számára. Isten arra rendelt minket, hogy fogadott fiai legyünk, jó akaratának tetszése szerint. Megismertette velünk akaratának titkát, ahogyan azt előre elhatározta, jóságos tetszése szerint. A karácsony Isten szeretetének legnagyszerűbb epifániája. Benne nyilvánul meg, mondja szintén az apostol, Isten jósága és az emberek iránti szeretete. Ez az a harmat, amely karácsonykor hull az égből, az édesség, amely a magasból száll alá. Két módja van annak, ahogyan kifejezésre juttathatjuk a szeretetünket valaki iránt. Az egyik abban áll, hogy ajándékot adunk a szeretett személynek. Így van ez az emberek között is, amikor két teremtény között szirmot bont a szerelem, a legelső szükséglet az ajándékozás, hogy ezáltal biztosítsuk a másikat érdeklődésünkről és érzéseinkről. Isten is így szeretett minket a teremtéskor. Az egész teremtés egyetlen nagy ajándék. Ajándék a lét, amit kaptunk. Ajándék a virágok, a levegő, a nap, a hold, a csillagok, az egész kozmosz, amelyben elvész az emberi értelem. Füvet sarjasztasz az állatoknak, és növényeket az ember szolgálatára. Táplálékot adsz a földből, bort, hogy vidámítsa az emberek szívét, és kenyeret, hogy erőt kölcsönözzön neki. De van egy másik, bár az előbbinél sokkal nehezebb módja is annak, hogy kifejezzük valakinek a szeretetünket. Ez pedig a szeretet személyért való szenvedés. Ez a szeretet, amivel Isten szeretett minket megtestesülésében. Hogy ne maradjon rejtve előttünk, milyen mérhetetlenül szeret bennünket az Isten, és hogy nagy szeretetének jelét adja, és megmutassa, hogy fenntartások nélkül szeretettel szeret minket, Isten kitalálja a saját megsemmisülését, majd véghez viszi olyan módon, hogy képessé teszi magát a megpróbáltatások és a szörnyűséges dolgok elszenvedésére. Így azáltal, amit elviselt, Isten meggyőzi az embereket irántuk való egészen rendkívüli szeretetéről, és újra magához vonza őket, akik addig félve kerülték a szerető urat, mert azt hitték, hogy gyűlölik őket.
kitalálta saját megsemmisülését, megfosztotta magát, és szolga alakját vette magára. Isten nem elégedett meg azzal, hogy jót akaró szeretettel szeret minket, a szenvedő szeretettel is szeretni akart bennünket. Hogy megértsük a karácsony misztériumát, szükségünk van a szentek szívére. Ők nem elégedtek meg a karácsony külsőségeivel, hanem annak belső titkaig hatoltak. A megtestesülésben két dolog teljesedik be, írja egyikük. Folignyói Szent Angéla. Az első, hogy általa megtelünk szeretettel, a második, hogy általa üdvösségünkről is bizonyosságot szerezhetünk. Ó szeretet, amelyet senki meg nem érthet. Ó szeretet, aminél nagyobb szeretet nem létezik. Az én Istenem azért testesült meg, hogy magam is Isten lehessek. Ó szenvedélyes szeretet, érettem megsemmisítetted önmagadat. A te emberré válásod mélysége az, ami ilyen szenvedélyes szavakat ad ajkamra. Milyen dicsőséggel teljes megértenem, ó Jézus, hogy értem születtél meg. Karácsony ünnepén, amikor távozni készülsz ebből a világból, az isteni mélységnek ez a felülmúlhatatlan írónője lelki gyermekeihez fordult, akik körülvették akkor, és így szólt. Az ige testé lett. Egy bő óra múlva, mi alatt egészen elmerült ebben a gondolatban, mintha egészen távolról térne vissza hozzá tette. Minden teremtmény kisebbé válik. Az angyalok teljes bölcsessége sem elég ehhez. És a jelenlévőknek, akik azt kérdezték tőle, mitől válik kisebbé minden teremtmény, és mihez kevés az angyalok bölcsessége, így válaszolt. Ennek megértéséhez. Az Etalon kiadó 7. keresztény film és könyvnapokat a Lengyel-Magyar Barátság jegyében rendezte meg november 23-a és 25-e között az Uránia Nemzeti Filmszínház dísztermében, illetve a Kávézóban Budapesten. A programban keresztény mozifilmek vetítése, kerekasztalbeszélgetések szerepeltek. Lehetőség nyílt keresztény filmek és könyvek vásárlására is. Szép jó estét kívánok! Hölgyeim és uraim, tisztelettel köszöntöm Önöket a 7. keresztény film és könyvnapok nyitó ünnepségén. Amikor 2006-ban dr. Tordján Attila megalapította az Etalon Film kiadót, a keresztény filmalkotások forgalmazására többen úgy gondolták, hogy rövid életű lesz talán ez a kezdeményezés. Egyrészt, mert előtte többen is indítottak már hasonló vállalkozást, ám hamar fel kellett adniuk. Másrészt a filmipar óriási mennyiségben gyártott alkotásai sorában a keresztény szellemiség úgy körülbelül 1%-ban képviselteti magát. Az Etalon film azonban minden negatív előjelre rácáfolt. Az elmúlt 12 évben több mint 200 keresztény szellemiségű filmet juttatott el a magyar közönséghez, Önökhöz. Emellett úttörő kezdeményezésként immár 7. alkalommal rendezi meg évente a keresztény film és könyvnapokat, amelynek, mint azt már megszokhatták, minden programja ingyenesen látogatható, és egy kuriózum még ehhez, hogy idén fönt a kávéházban egy kiállítást is megtekinthetnek majd. 2018-ban tehát idén a rendezvény a Lengyel-Magyar Barátság jegyében zajlik, ezért illő, hogy a programok sorát két Szűz Mária énekkel nyissuk meg, amelynek előadói lengyel testvéreink, Agnieszka Forreiter énekesnő, aki énekelni fog, és gitáron kíséri Krisztof Szarkovic úr.
A kiadó alapító igazgatójával, dr. Tordján Attilával beszélgettem a kávézóban. Hogyan emlékszik vissza a kezdetekre, és mi volt az az ötlet, ami megfogalmazott önben, hogy ezt meg kell csinálni? Igazán az ötlet a nagy elnevezésünkkel kapcsolatos, ezzel a furcsa és hangzatos névvel, az etalonnal. Na most ez az etalon név, mondhatnánk egy bizonyos szempontból, hogy egy nagyképű elnevezés, hogyha tényleg öncélúan használja az ember. Én úgy gondolom, hogy számunknak keresztény embereknek az etalon az Krisztus. És a Krisztus követés a cél, és a keresztény filmnek is igazán az a lényege, hogy Krisztushoz közelebb vezesse az embert. Nem csak, hogy közelebb vezesse, hanem a jó keresztény film egyfajta vágyébresztő, hogy az emberek Krisztus felé elinduljanak. És így a 7. keresztény film és könyvnapokon mondhatom, hogy rendezvényről rendezvényre az végső szándék az volt, hogy egy kicsit az embereket közelebb vezessük a nagy etalonhoz, Krisztushoz, és hogy jobb emberek legyenek, egy kicsit elgondolkozzanak, látva ezeket a pozitív életpéldákat, akiknek az életét megnézhetik. Gyönyörű körülmények között, tényleg az Uránia mozi dísztermében, nagy széles vásznon, a világ egyik legcsodálatosabb termébe, és úgy nézzék meg őket, hogy érezzék a közösségi erőt, hogy sokan vagyunk, sokakat érdekel ez a film, és ezért említeném még azt meg, hogy az összes program ingyenes. Első alkalommal talán volt fizetős vetítés is, és akkor úgy döntöttünk, hogy ingyenessé tesszük a programot. Most jelen pillanatban egyébként nem nyereséges a program, hanem veszteséges sajnos, kellő támogatók hiányában, remélem, hogy fenn fog maradni. De a lényeg az, hogy ingyen nézzék meg, mert teljesen más az emberek számára. Ez egy ilyen ajándék, ez részünkről, hogy ajándékozhatunk, az emberek számára pedig egy öröm, egy gesztus, amit megkapnak tőlünk, hogy egy ilyen körülmények között ilyen szép filmeket megnézzenek. Igen, hiszen advent előtt vagyunk, a jövő vasárnap kezdődik az advent, úgyhogy ez az adventi jótékonysága az etalon kiadónak, és nagyon sok szép filmet kínáltak önök, és kínálnak is folyamatosan a kedves vásárlóknak, a kedves nézőknek. Ez a 7. keresztény film és könyvnap, fesztiválnak is nevezhetném, mert hiszen annak is mondható, a Lengyel Barátság nevében zajlik. Miért pont a lengyeleket választották? Tudom, hogy a programban nagyon sok lengyel film került vetítésre, illetve a folyamatában lesz. Hát én elsősorban azért választottam a lengyel témát, tehát a lengyel-magyar barátság témát, mert ugye egyrésztről a két nép lelkületében nagyon sok hasonlóság van. Nem csak a Mária tiszteletre gondolok, hanem tényleg a keresztény vallásosságra, és a két nép valahogy nagyon szereti, tiszteli egymást, és ez egy rendkívüli dolog. Sok évszázadon át futunk együtt, köröket, és a megbecsülés, barátság rendületlen most ebbe a helyzetben, amikor annyi furcsa háború dolog történt a történelembe. De én úgy érzem, hogy Magyarországon most az emberekben egy nagyon érdekes belső krízis van. Az emberek keresik az utat, és a magyar ember, ugye én úgy gondolom, hogy a magyar nép nagyon spirituális, nagyon vallásos a lelkemén, és a magyar emberek most egy lépéssel feljebb kéne lépjenek a maguk vallásosságába, és meg kéne mindenkinek vívni ezt a csatát, ezt a küzdelmet, megtalálni ugye a Krisztushoz vezető utat. És én úgy érzem, hogy a lengyelek most ebben a periódusban egy kicsit előttünk vannak, egy kicsit most ott erősebb a vallásosság, a hit, talán inkább a hitet emelném ki, és a lengyelek tudnak segíteni ebben most nekünk, per pillanat, ebben a történelmi pillanatban. És én úgy gondolom,
Sőt, nem csak gondolom, hanem éreztem, tapasztaltam ezen a rendezvényen azt, hogy a rendgyelekkel együtt csináltunk, itt voltak, egy kis segítség volt az egész rendezvénynek, tehát ebből gondoltam azt, hogy ez a döntés Isten sugallatára született meg bennem, hogy ez így tényleg nem csak egy saját gondolat volt, hanem egy fensőbb szándék. A sok film közül mit ajánlana a kedves nézőknek, hiszen amikor ezt a riportot látják, illetve hallják, akkor már túl leszünk ezen a rendezvényen, de természetesen ezek a filmek megvásárolhatók. Hát éppen most fut a Soha nem késő című film itt a díszterembe. Azért azt ajánlanám, mert Sugárzó Életek film, most már 53 részes a nagy emberek életéről készült játékfilm sorozatunk. Ez tényleg 12 év alatt, itt tartunk, hogy 53 rész. Ez a sorozat egyedülálló az egész világon, nincs sehol se tudtommal olyan sorozat, ahol ezeket a nagy embereket így csokorba szedte volna valaki, és így filmbe megjelent. Hetnek, egy DVD-n megkaphatóak, tehát így a magyar ember ilyen szempontból is egy nagyon elkényeztetett, jó helyzetben van. A Soha nem későben nekem azt tetszik, hogy a maga módján egy nagyon vallásos film, ami a szeretethez vezet és a szeretetről szól, de valahogy minden ember számára jó. Még olyan embereknek is, akik úgymond ateistáknak mondják magukat, mert nem jelennek meg a filmben dogmák, kényszerítő tézisek, nem jelenik meg, igazán még Isten neve sem, Krisztusról se beszélnek, de maga értelmében egy mélyen keresztényi film, ami az embereket pontosan oda vezeti, amiről az előbb beszéltem. Tehát a Soha nem késő egy alapfilmünk, egyébként érdekes mód, hogy a Szeretet gyógyít alkotójától van, meg a Mennyországot választom alkotójától, Ciampi Ottitól, akinek ugye például a Szeretet gyógyít, a Szegények orvosa című filmje, az pont egy hasonló dolgokat lehetne arról a filmről is elmondani, sok embert elvezet jó dolgokhoz, és a film nyelve is gyönyörű, romantikus, nézhető, kezdcsináló, tehát tényleg egy ilyen keresztény ember segítő film, vagy egy olyan film, ami hogy pontosan fogalmazzak, az embert keresztényibbé segít tenni. Végezetül pedig egy személyes kérdés, hogy 7 esztendő telt el ez alatt az idő alatt. Mi volt az önnek a legkedvesebb pillanat, vagy a legkedvesebb tapasztalat, ami érte ezeken a fesztiválokon? Hát a sok csillogó szem a filmek meg a programok után. Nekem például kedves pillanatom, egyik legkedvesebb, amikor a Don Bosco musicalt itt bemutattuk, és ugye a szaléziekkel nagyon egymásra találtunk, és hatalmas ováció volt, miután a musicalt megnézték, mert annyira sok embernek szereztünk örömet. Tényleg ezek az örömcsináló pillanatok, vagy amikor a Legyetek jó, ha tudtok, musical itt ment szintén tavaly vagy tavaly előtt, az is egy rendkívüli pillanat volt. De összességében tényleg a csillogó szemek, az kis emelkedettség, amivel az emberek kijönnek a filmekről, ez nekem egy nagyon mély személyes tapasztalat, és egy nagyon jó dolog. Tehát adok valamit, de úgy ilyen értelemben sokkal többet kapok vissza. És most elkezdhetjük leírni azt, ami itt van benne. Mit láttok odafent, srác? Hát az eget, tanár úr. És még? Megpróbáltuk megérteni, hogy tehetnénk-e együtt valamit, hogy ezt a világot jobbá tegyük. Csak előre, mindig pozitívan, és mindig jó kedvel. Kedves nézőink, az Összhang című kulturális magazin műsort látták. A jövő héten is szombaton 16 órától jelentkezünk. Köszönöm figyelmüket!
Viszontlátásra!